Grafikusok képalkotással, fényképészettel, animációval, tipográfiával foglalkoznak. Ők azok, akik webdesignt terveznek, plakátokat készítenek. Dr. Kiss Ferenc tervező-grafikus művész, aki a Szegedi Egyetemen oktatja tudományát. Őt kérdeztem munkájáról, az alkotás menetéről, nemzetközi sikereiről. A tervezőgrafika ezen belül, ami a design területéhez tartozik, az általában mindig esztétikai elemeket kommunikál valamilyen design cél érdekében, és ez valamilyen szintű egyezményes kódokat is kell, hogy használjon, ugyanúgy, mint a nyelv. Magyarul nálunk kimondottan a tervezőgrafikában cél, hogy a közönség, vagy pontosabban célközönség megértse az üzenetet. És ezért nem lehet gyakran olyan szabadul kommunikálni, mint például a szabad versnél, vagy mondjuk Vörös Sándor Tojáséje esetében. Itt nálunk egy picit konkrétabb feladatokat szoktunk megoldani. Amiket én tanítok, az a tipográfia, az egész dizájn nyelvnek az alapja. Talán, ha a nyelvhez próbálnánk ezt viszonyítani, akkor ugye Paul Eschert idézhetne, aki azt mondja, hogy a szavaknak jelentése van, a betűknek meg lelke, és a kettőnek a kombinációja minket érdekel. A legszebb verses üzenetet tipográfiában is meg lehet formálni, és nyilván tovább lépve illusztrációt is lehet mellé keríteni. Ezek mindig egyenrangúak, tiszteletben tartva a szöveg értékeit. Az sem jó, ha a szöveg dominál, és aláteszünk illusztrációt, és az sem jó, hogy az illusztráció fölé kerekedik a szövegnek. Próbáljuk a kettőnek az együttes kohéziát kialakítani. A tipográfián túl, ami mindenképpen izgalmas, az a csomagolástervezés, amikor egy polcképen kell olyan terméket megtervezni, ami a fogyasztót arra bíztatja, hogy megveheti a terméket, bízhat benne, mert jó a termék, és jó is néz ki, illetve a funkciója alátámasztja azt, hogy könnyen használható, tehát ki lehet bontani a csomagolást, meg lehet kóstolni, és el lehet tenni, hogyha meg akarjuk tartani másnapra, az egyre kevésbé jellemző. Illetve még az arculat, amikor van egy szervezet vagy egy cég, és annak kell egy logó vagy egy szimbólum, és annak egy olyan márka arculat, vagy szép magyar szóval identitás, ami az egész céget képes képviselni a teljes kulturális mezőben. Gondolom, hogy a tervező-grafikus célzott üzenetekkel kommunikál. Igen, hát a tervezőgrafika nagy részét kiteszik ezek az úgynevezett megbízásos feladatok, ahol az előbb említettem, próbálják pontosan körbejárni, hogy kihez kéne az üzenetet eljutatni, de természetesen van a kulturális terület és az oktatás, ahol jóval szabadabb és tágabb értelemben lehet a tervezőgrafika eszköztárát alkalmazni. Azt szoktam mondani, hogy ha már nyelvhez hasonlítottuk, hogyan viszonyul a dizájn és a tervezőgrafika a művészethez, talán úgy, hogy egyenrangú azzal, de nem feltétlenül a művészeten keresztül próbálja magát legitimizálni, hanem más jellegű üzeneteket is el tud juttatni a vizualitás nyelvén, akár tipográfiával, akár illusztrációval, akár képpel, illetve egy komplex egységként kezeli a képet, a betűt, a színt, a formát, akár egy arculatnál, akár egy autonómabb jellegű kulturális üzenetnél. Lehet művészi is ez a dolog? Igen, tulajdonképpen a magyar terminus, amikor azt mondjuk, hogy valaki tervezőgrafikus művész, ezt szokták használni. A MAOE társaságában is van egy ilyen kategória. Ugye az angol terminus meg a graphic design, az tervező grafika a művész nélkül, de nyilván van, amikor az ember szubjektív üzeneteket tud az eszköztárával célba juttatni, és nyilván egy tervezőgrafikus ebben profi. És tulajdonképpen a hallgatókat is arra bíztatom, hogy ha van feladat, akkor válasszanak olyan személyes témakört mondjuk egy arculatnál, ami számukra kedves, illetve el tudják fogadni. Az a termék, amihez ők szeretettel viszonyulnak, azt jól meg tudják tervezni. Nyilván egy egyetemi környezetben ez még belefér. Magában a piaci környezetben az ember bármikor megteheti, hogy visszautasít egy megbízást, mert etikailag vagy más szempontok szerint nem szimpatizál azzal az üzenettel, amit meg kéne valósítani. Vannak itt is különféle trendek? Persze, hát a dizájn az sokkal változékonyabb, mint a képzőművészet. Vannak trendek, illetve vannak divatok, és ezeket nem feltétlenül kell túl gyorsan követni. Azt szoktam mondani hasonlattal, amit elég gyakran használok, és ez is egy nyelvi párhuzam, hogy hiába van több milliárd betűtípus a világon, és hiába van több millió cipőfajta, évről évre újabb cipőket terveznek, és szeretjük, és megvesszük, és lehet, hogy egy-két év múlva kidobjuk, mert ez valamilyen szinten divat. A betűtípusok is így néznek ki. Van egy üzenet, amit át kell adni, akár egy pékségnek a cégére, vagy valamelyik nemzetközi márkának a kampányáról van szó, az kell egy megfelelő betűtípus, és ez évről évre változik. Hát ez egy kortárs tevékenység. Van, amikor viszont mondjuk egy múzeum vagy kiállításnál lehet, hogy vissza kell nyúlni évtizedekhez, évszázadokhoz. Például volt az Art Deco kiállítás, egy gyönyörű korszak, annak a tipográfiája, a színe, a kompozíciója az ahhoz a korszakhoz kapcsolódik. A Dubai Expón volt kiállítva több plakátterve is.
Mi a helyzet nemzetközi viszonylatban? Mennyire dolgoznak másképp, vagy gondolkodnak másként az európai emberek, mint a világ más kontinensén? Ez összefügg a kánon kérdésével, hogy az európai dizájn az nagyon sokáig egyeduralkodó volt a világban, és a mai napig azt gondoljuk, hogy Európa ennek az egész tevékenységnek a bölcsője. És az oktatásban is érzek egy problémát, hogy a művészettörténeti kánon az nem nagyon tartalmaz például indiai és kínai alkotókat, ez mindössze 3 milliárd ember. Úgyhogy én a saját kurzusaimon ezt próbálom azzal oldani, hogy kimondottan vizsgáljuk ezeknek a kontinenseknek és a vizuális világát, és természetesen teljesen más, ahogy egy koreai tervező, vagy egy iráni, vagy egy ázsiai, vagy amerikai, afrikai, japán kommunikál, és amikor vannak nemzetközi kitekintési lehetőségek, katalógusok, rendezvények, az ember örömmel tapasztalja, hogy van azonosság nyilván, legtöbbször maximum a méret, vagy a technika, de az üzenetek átadásának a módja, a vizuális nyelv az rendkívül sokszínű. A vizuális nyelvhez nem feltétlenül kell betűt alkalmazni, és pont így, hogy a nemzetköziségről beszélünk, nyilvánvaló ez gátolja azt, aki nem ismeri azt a bizonyos nyelvet, azokat a szavakat. Igen, egyrésztről ez így van, viszont vannak azok a vizuális klisék. Én inkább megtanulok egy koreai nyelvet alapszinten, és az üzenetet azon a nyelven adom át, mint hogy a 384. milliómodik olyan tervet tegyem le, ahol egy békegalambot kicsit más kontextusba helyezem, de a békegalamb az mégiscsak egy olyan szimbólum, amivel nagyon kell vigyázni. Nem azt mondom, nem lehet érdekesen használni, hogy mondjak egy zenei példát mondjuk. Jonathan Brembrook az egyik legismertebb tervezőgrafikus. Az 5 ágú csillag kapcsán csinált egy olyan zseniális arcot a David Bowie utolsó lemezéhez, ami azt kell gondolnunk, 5 ágú csillag, úristen, hát sörmárka használja, tiltott hatalmi jelkép, mégis egy olyan egyedi formáját alkotta meg, ezen a lemezborítón rá lehet keresni, ami megdöbbentően izgalmas, és egy fontos, a nyelven túlmutató tervezőgrafikai tanulság van ennek, hogy ez egy olyan nyelv, ami egyedi kombinációt hoz létre. Nem találjuk ki a betűtípust, nem találjuk ki a szót, csak egyszerűen használunk meglévő ikonokat, alkatrészeket, és egyszerűen csak összerakjuk egymás mellé helyezzük. És hirtelen az történik, mint hogyha a nyelvben azt mondom, hogy itatjuk az egereket. Nem arról van szó, hogy szó szerint értelemben azt gondoljuk, amit a hangalak és jelentés sugall, hanem van egy olyan kulturális háttere a dolognak, ami biztosítja nekünk, ebben a nyelven nőttünk föl, ezt tanultunk édesanyánktól, értjük ennek a plusz üzenetét. Tehát megvan, hogy sírás, és nem pedig az, hogy az egerek egymás mellett iszogatnak. Így van, tehát nem egy tükörfordítás, és ugyanez van a tervező munkájában, hogy egymás mellé tesz egy logót, egymás mellé tesz egy képet, meg egy szlogent. De ez olyan képkivágással, olyan egyedi kombinációban teszi, ami egyértelműen hozzáadott értéket képvisel, és szokatlan, megdöbbentő és váratlan. Az a legjobb, hogy az ember ránéz a szimbólumra, sejtő, hogy miről van szó, és aztán tényleg, hát ez ott van benne, egy rejtett forma, vagy egy kulturálisan hozzáadott érték. Nyilván egy múzeumnál ez sokkal több lehet, mint egy banknál. Azt szokták mondani, hogy az a márka jel, amit emlékezetből egy ceruzával le tudok rajzolni, az mindenképpen egy jó jel egy logónál, hogy meg lehet jegyezni. Ugyan nekem a fő tevékenységem ezek a nemzetközi kiállításokon a plakáthoz fűződő vizuális aktivitás, ezért fejezem ki így Köntörflaszmán, ezeket nem feltétlenül tekintem plakátnak, inkább egy olyan fajta esztétikai oázis, ahol szinte bármilyen személyes alap is megengedhető, de magát az üzenetet mindig kommunikálni kell, és nyilván az embert visszahívják, akkor az biztosítja azt, hogy az üzenete eljutott az adott közönséghez. Ezek főleg Koreában, Japánban, Kínában, illetve egy különleges helyszínen, Dubajban, az Arab Emirátusokban szoktak megvalósulni évek óta. Valahol már több mint 10 év óta veszek részt. Ezek pici ünnepek az ember életében, amikor kiszakad abból a hétköznapi taposómalomból, ahol dolgozik és látja a világ többi alkotójának a megoldásait. Beszélgetőtársam Kiss Ferenc tervező grafikus művész, a Szegedi Tudományegyetem oktatója volt. Kedves hallgatók, ma a felfedezőben a reklámok, plakátok üzeneteit tettük górcső alá. A hangmérnök Schwarz Nóra nevében is köszöni figyelmüket a műsor szerkesztője, Beslin Anita.